Gyömbér jó kutya volt. A hold vörösen derengett, késő volt már. Ideje volt hazamenni. Gyömbér megállt, felkapta a fejét, fülei megremegtek. Aztán rohanni kezdett. Kiáltottam, de nem jött vissza. Egyszer csak megtorpant, mozdulatlanul bámulta a vörösödő holdat. A teste rángatózni kezdett, csontjai ropogtak, mintha valami belülről feszítette volna szét. Valami más volt ott, Gyömbér belsejében. Kiáltottam a nevét, de mintha nem ismert volna fel. Gyömbér valami mássá vált. Sikoltottam, könyörögtem, de Gyömbér csak közeledett. Az ugatásától a föld is megremegett. Csak annyit kértem, hozza vissza a botot, majd minden elsötétült. Aztán eljött a reggel. Gyömbér a rét közepén ült. Bundája puha volt, szemei csillogtak. A farkát csóválva közeledett. Évek teltek el. Gyömbér még mindig egy jó kutya, és a gazdi nagyon szereti.